Egy magával ragadó otthon, újszerű épületben, kertkapcsolattal és részben városi panorámával. Üdv itthon! A Szerrémút 37-ből, innen a második kerületből, Zöldmáról. Ez egy csodálatos zöld rész, és itt ugye ez az utca, ez ilyen kis egyirányú, senki nem igazán jár itt, csak aki ugye a hegyről jön lefelé, és megy a harmadik kerület felé, ugyanis ugye ez a második kerület és a harmadik kerület határához elég közel van, még a második kerületben. Nagyon szép kilátással, mint látjátok, abszolút hangulatos zöld itt a környék, az utca. A mögöttem lévő házba fogunk menni, ami 2010-ben épült. Ugye ez egy új építésű társasház, nagyon jó állapotban van, mindösszesen 8 lakásos, szóval egy kis lakóközösség részévé válhatsz. Mint látjátok, van teremgarázs beálló is, szóval közvetlenül onnan lehet majd bejutni ugye a lakásokba. Mindegyik ingatlanhoz van külön tároló, és ide a földszintre fogunk menni, pont ide az utca fronton, itt oldalt van ugye a kertkapcsolat, amit természetesen meg fogok mutatni. Egy nagyon ideális méretű a ház, automata öntözőrendszere van, nagyon szép zöld a kert, szerintem közben induljunk is be. Esetleg még annyit a környékről, hogy itt van közvetlen szinte alattunk a Dabnál, szóval ha szeretsz finomságokat enni, inni, akkor biztos vagyok benne, nagyon fogod szeretni. A környékben még én azt szeretem nagyon, hogy innen minden félórnyányi kocsitávolságon belül van, tehát akár a Deák Ferenc tér, az Árpád híd, a Móricz Zsigmond körtér, tehát mindenhol nagyon gyorsan el lehet jutni, akár autóval vagy tömegközlekedéssel is, ugyanis ha itt lesétálunk, közvetlenül itt van ugye a buszmegálló, és ugye a Kolosi térről pedig ugye villamossal, hívvel mindennel el lehet menni a város bármely pontjára. Szóval ez egy családos számára nagyon ideális, ugyanis könnyen lehet mozogni, és a gyerekeket gyorsan el lehet vinni az iskolába, ami nagyon-nagyon közel van. Itt a legjobb iskolák itt vannak a második kerületben, éppen ezért választja nagyon sok család ezt a lokációt otthonául. Akkor menjünk is be a házba. Az ember közérzetét rendkívül befolyásolni tudja a környezet, ami körbeveszi, és nekem nagyon tetszik, hogy itt van egy nagyon jó megérkezésünk, szépen ki van ugye kövezve, sövénnyel el van válasz, hogy az ad egy ilyen privát érzést az embernek, amikor ide megérkezik. Gyakorlatilag csak a vendégek fogják majd használni ezt a bejáratot, hiszen ugye a lakók a teremgarázson keresztül közlekednek, mert hát legtöbb esetben ugye kocsival mennek. Ugye minden ingatlanról el szoktam mondani a szépet is, meg a kevésbé szépet. Biztos vagyok benne, hogy valaki lesz, aki zavarni fog, hogy ugye itt a, pont itt van az egyik hálószoba, illetve ott van ugye a dolgozó, tehát a vendégek azok pont ugye az ablakunk alatt mennek el. Ez lehet, hogy valakit zavar, ha így van, akkor sajnálom, bár azért nézd tovább a videót, mert még nagyon sok szépséget fogok mutatni benne. Viszont ha ez téged zavarna, akkor lehet nem ez lesz a te ingatlanod. Hozzáteszem, mondom, nagyon ritkán fogadnak itt vendégek, például nem is minden lakásban laknak jelenleg a 8-ból, mert külföldön élnek és csak alkalomszerűen használják, tehát ebből kifolyólag én nem gondolom, hogy ez egyébként életvitelszerűleg ez zavaró lenne. Ugye tavasszal, nyáron itt nagyon szép zöld, virágos minden, hát most már ugye megyünk bele elősen az őszbe, úgyhogy már sajnos a virágok elhervadtak, de higgyétek el, hogy tényleg gyönyörű, én voltam itt akkor is. Most pedig menjünk be a házba. Meg is érkeztünk az épületbe, itt vagyunk ugye a földszinten, mint látjátok, nagyon igényes itt maga a bejárat, és ugye ez a lépcsőházi rész. A lépcsőháznál ugye ablakok vannak, hogy kap természetes fényt, én azt gondolom, hogy ez már is ugye jobb hangulattal ruházza fel. Természetesen van egy liftünk, szerencsére nem érintkezik a lakáshoz, nem kell attól tartani, hogy esetleg az behallatszódik ugye az ingatlanba, és ide fogunk menni, úgyhogy kukkantsuk be. Azt mondják, hogy amikor megismerünk valakit, az első 8 másodpercben eldőlik, hogy szimpatikus-e a számunkra vagy nem. Én azt gondolom, hogy az ingatlan vásárlásnál ugyanígy van. Amikor belépünk valahova, akkor maga a belépés és az érzet, ami ezzel eltölt bennünket, az már azt mondom, hogy eldönti, hogy az ingatlan fog-e nekünk tetszeni, vagy nem. Itt nagyon szimpatikus ennél a lakásnál, hogy egy nagyon szép tágas előtérbe érkezünk, amúgy egy légtérben van az amerikai konyhás nappalival, ezáltal tényleg egy nagyon nagy a tér, ugye egyből szembetűnének a hatalmas nyilászárók, ami ugye árad be ugye a napfény, végig ugye beépített szekrények vannak ugye az előszobánál, úgyhogy rengeteg mindent ugye el lehet pakolni, most inkább nem mintám ki, mert laknak, úgyhogy most tele vannak a szekrények, de azt mondom, hogy látszik, hogy ez milyen nagy, de szépen el lehet rakni ugye a kabát,
barátokat, tényleg meg lehet érkezni, lehet fogadni a vendégeket, és mondom, miközben a vendég veszi le a cipőjét, már bepillant a nappaliba, és már érzi, hogy egy különleges helyre érkezett. Azonban, hogy kezdjük is az ingatlan, én szerintem legjobb részével, az pedig ugye az amerikai konyhás nappali, ami nagyon-nagyon tágas. Az a mai újépítésű társasházaknál viszonylag ritka, ugyanis teljesen szét szokták darabolni ezeket az ingatlanokat, és ugye a hálószobáknak a számára fókuszálnak a beruházók, és ennek az lesz a vége, hogy a közösségi tér az általában nem lesz túl nagy, nem lesz kényelmes. Ennél az ingatlannál pont az tetszik, hogy itt ugye ez még egy 12 évvel ezelőtti koncepció, és itt még sokkal inkább fókuszban volt az, hogy a közösségi tér az mekkora, hiszen a legtöbb időnket itt fogjuk tölteni majd ugyan ebben a térben, és ugye nagyon jól elkülönülnek a funkciók, ugye van egy szép, méretes, nagy konyhánk, rengeteg tárolási kapacitással, természetesen a gépek be vannak építve, a hűtő, a mikro, a sütő, itt még van egy ilyen kis ilyen tároló is, ahol még csomó mindent be lehet rakni, természetesen van elszívónk, ami ugye ki van vezetve, főzőlappal, mosogatógéppel, tehát mindennek szépen megvan a helye ebben a konyhában, és nagyon jó a flow-ja az ingatlannak, hiszen ugye itt rögtön ki tudunk menni a teraszra, tehát hogyha valamilyen kerti partit tartunk, vagy átjön a család, akkor gyakorlatilag innen már azonnal ki tudunk ugye menni a kertbe és ugye tálalni, ahol ugye egy nagy asztal is elfér, és amit körbe tudunk ülni. Ez is egyébként nagyon ritka, mert most már elég kicsi teraszokat szoktak csinálni, pontosabban nagyon vékonyak, ahol nem fér el az ember. És ez mellett van ugye itt az étkező rész, ami így egybeolvad ugye a nappalival és a konyhával, és akkor van egy ilyen kvázi ugye a térnek a közepén van ugye a kanapé. Ez nagyon jó, hogy ez egy kicsit ugye magasabb talán, mint az átlag, ennek a támlája. Ezáltal ez egy ilyen télárválasztó elemként is funkcionál, és azt gondolom, hogy nagyon szép, kényelmes méretű ez a nappali. Én imádom az ilyen nagy nyílászárókat, szóval amikor először itt voltam, rögtön ez fogott meg, és rögtön ide ki is léptem. Ugye az ingatlan az kertkapcsolatos, hivatalosan ugye ez a kert, ez közös, ez a társasháznak a tulajdona, de ilyen szokások alapján ugye mindkét földszinti lakásnak megvan, hogy ki melyik részt használ, és van még egy közös rész is, ilyen lépcsős hátrafelé a kert, majd azt is vágóképeken meg fogjuk mutatni. És ami nagyon jó, és tudom, hogy a videón nagyon nehéz lesz átadni, az az, hogy itt van egy ilyen részpanoráma, és rálátunk ugye a Dunára, Marinapart, ugye a hajógyári szigettel, illetve ott ugye a harmadik kerület, és az Árpád híd. Tehát van egy ilyen kis extra hangulat, ahogy amikor itt sétálunk a nappaliban, akkor ugye végig ugye ez így szembe tűnik. Ugye a sövény is pont olyan magasságra van vágva, hogy könnyen el tudjon látni abba az irányba ugye az ember. Én azt gondolom, hogy ez ad egy kis extrát ennek az ingatlannak. Itt ugye a belmagasság is nagyon kényelmes, 265 centi. Én ugye 1,95 vagyok, nekem nagyon kényelmes ez ugye ez a tér. Ez biztos, hogy sokat segít az is, hogy tényleg nagyon azon hangsúlyozni, hogy mennyi rengeteg nyilázzáról van, de én tényleg annyira imádom ezt, hogy kihangsúlyozom inkább többször is. Menjünk ki, én azt gondolom, hogy az erkére inkább csak így kukkancsunk ki. Itt ugye a terasznak egy része az ugye fedett, ezáltal, hogyha nyáron esetleg ilyen kis zivatar van, akkor is lehet használni. Ez nagyságrendileg ez a terasz olyan 15 négyzetméteres, tehát tényleg kényelmesen el lehet rajta férni, és ugye teljesen privát, tehát a szomszédok nem látnak ugye be. Ráadásul láttátok, ugye a ház az utcafronthoz képest ugye kicsit magasabban van, tehát a járókelők sem tudnak belátni, plusz még ugye az épület azért hátrébb is van ugye az utcától, én azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon praktikus. Szerintem nehéz lesz további szavakat fűzni, tényleg nagyon gyönyörű a lakás, és nagyon-nagyon otthonos látszik, hogy egy család él benne, és én azt gondolom, hogy ez egy családos is fogja ezt majd megvásárolni. Akkor menjünk át és nézzük meg a hálókat, de mielőtt ezt megtesszük, mindig elfelejtem mondani, hogy iratkozz fel a csatornámra, mert rendszeresen jövünk jobbnál jobb bemutató videókkal, és ha nem szeretnél róla lemaradni, akkor ha bejelölted, akkor ki fogja adni. És akkor nézzük is meg őket. Itt van egy ilyen kisebb közlekedő előtér, és ebből nyílnak ugye a szobák, összesen, mint említettem, három. Van egy kis szobánk, ami inkább ilyen garderobként funkcionál, és dolgozószobaként. Én megmondom őszintén, hogy
gyerekszobának ez túl kicsi, inkább tudom elképzelni esetleg, hogy amíg nagyon kicsi, tehát kicsi baba, ha még 1-2 éves, addig esetleg persze itt elfér egy ágy, úgy sincs szüksége nagyon játékokra, ilyenekre, még egy kis babának, tehát esetleg itt elfér, de azt gondolom, hogy egy kamasz gyereknek már, tehát ilyen 6 éves kor felett azért nagyobb térigénye van, tehát arra azért szűkösebb lesz, viszont van ugye egy másik nagyobb szobánk, amúgy itt egy kisfiú van, tehát a kisfiúnak a birodalma, és biztosan bizonyítja jobban, mint ugye ez a Star Wars-os tapéta, ami én azt gondolom, hogy nagyon menő, nagyon kis fiús, látszik, hogy jó sok legója is van, úgyhogy jókat lehet itt játszani, van tárlási kapacitás is, tehát ez egy nagyon jó méretű szoba, minden kényelmesen elfér, minden szobában van klíma, úgyhogy teljesen klimatizált a lakás, és ami még érdekesség, hogy minden lakás a házban egyedi fűtésrendszerrel üzemel, ugye cirkófűtés van külön-külön lakásonként, 2010-ben már inkább házközpontit raktak, de én azt gondolom, hogy most ebben a gazdasági helyzetben talán jobb, hogy nem kell közösködni, hanem tényleg nem lehet a másikra mutogatni, hogy te sokat használtál, te meg, én meg nem használtam semminek, külföldön voltam, mindenki a fogyasztás alapján fizet. Két fürdőszobája van a lakásnak, ugye ez a nagyobb, ez ugye kádas, ablakos, szóval jön be ugye a természetes fény, könnyen lehet szellőztetni. Ezt még el szoktam mondani, de ez tényleg nagyon fontos. Ugye a fürdőszobáknál természetesen van még pluszban elszívás is, illetve az ingatlan dupla komfortos, hiszen itt is van egy WC. Itt akár még lenne hely, hogy mondjuk egy dupla mosdót kialakítani, ha valaki szeretné, akkor ezt könnyen, gyorsan, egyszerűen át lehet alakítani dupla mosdóssá. Egyébként nagyon szép letisztult a csempe, én azt gondolom, hogy ehhez nagyon sokféleképpen lehet kiegészítőket ugye vásárolni. Most itt főleg ugye ilyen fehér színek vannak, de ha valaki szívesebben szereti a lakását, akkor persze fel lehet dobni. És van ugye egy külön bejáratú WC-nk, ami most jócskán telepakoltunk, úgyhogy most nem fogom megmutatni. Egyébként van benne kézmosó is, tehát az mindenképp praktikus, hogy ugye két fürdőszoba mellé még van egy külön WC-nk is. És akkor itt van ugye a harmadik szoba, ez a szülői háló, és a legnagyobb szoba a három közül. Elfér kényelmesen egy nagyobb beépített szekrény, de is sokat lehet pakolni. Nagy nyílászáró van, ami ugye az utcára néz. Itt még ugye előttünk van egy nagyjából 9 négyzetméteres erkély. Hát hozzáteszem, szerintem nem sokat használhatta a tulajdonos, és valószínűleg te sem ezt az erkélyt fogod használni, majd inkább ugye a teraszt, ami ugye a nappaliból nyílik, mert szerintem nem annyira életszerű, hogy ugye a hálószobából mászkáljon ki az erkélyre, pláne hogyha az az utcára néz, de ettől függetlenül azért a térjezetet ezt nagyon szépen megnöveli, hiszen így ugye egy szárnyas ajtó van, ami által ugye több napfény ide be tud jönni, természetesen itt is van klíma, azt mondom, egy nagyon letisztult, szép kis hálószoba. És akkor még ugye elrohantunk gyakorlatilag a másik fürdő mellett, úgyhogy hát futólag mutatnám meg, mert nem ez a lakásnak az éke, mert nem egy hatalmas fürdőszoba, de mindenképpen praktikus, hiszen abban az időben azért még inkább egy fürdőszobákat építettek. Eredetileg itt sem ez lett volna, de a tulajdonos átalakította, és itt van egy zuhanyzós fürdőszoba kis kézmosóval, tehát a vendégek tudnak itt fürödni, vagy pedig ha valaki jobban szeret zuhanyozni, akkor természetesen ő is. Itt is van ugye elszívás. De ez egy nagyon kényelmes lakás, ugye 113 négyzetméter, 20 négyzetméternyi terasszal, illetve erkéllyel, plusz kertkapcsolattal, tehát nagyon-nagyon élhető, mint említettem, nagyon jó helyen van, és ami még nagyon fontos, hogy mivel újszerű ház is van teremgarázs, az ingatlanhoz is tartozik ugye egy teremgarázs beálló hely, egy darab, illetve ugye egy nagyjából 4 négyzetméteres tároló, szóval a biciklit, babakocsit, mindenfélét szépen ott el lehet pakolni és lehet tárolni. Itt az utcán lehet még megállni, valamint ha valakinek esetleg két kocsija van, akkor mint említettem, nem minden lakásban laknak, és például a tulajdonos is megbeszélte az egyik szomszéddal, hogy beállt a helyére, tehát ez is mutatja azt, hogy a közösség összetartó, jó fejek a szomszédok, és a tulajdonos is szívesen lakik itt. De abban a szerencsés helyzetben vagy, most megvásároltad ezt az ingatlant, ami én azt gondolom, egy igazi ritkaság a piacon, azt gondolom nem lesz meg sokáig, tehát érdemes majd lecsapni rá, hogy a további információkra van szükséged, akkor a leírásban találsz, ott lesz egyébként a hirdetésnek a linkje. Köszönöm, hogy velem tartottál, tartsd meg a jó szokásod, találkozunk a következő videóban.